Az erdei gyümölcsök közül a cseresznyeszilva, vagy más néven mirabolán, vagy fosóka, fosószilva, többféle lutyószilva, többféle neve van, de egy nagyon-nagyon finom kis, gondolom, hogy sokan ismeritek, egy nagyon kis finom szilva, egy ilyen édes kis, és ebből csináltam már a múltkor egy süteményt, csak akkor nem vettem fel a receptet, most viszont fel fogom venni a receptet, de előbb, mielőtt elkezdeném a receptet, ezt most ki fogom szedni a magot belőle, mert a legutóbb maggal együtt sütöttem meg, és végül is az ízhatásán, az élvezeti értékében annyit rontott, hogy hát figyelni kellett a magokra. Annyit még, hogyha esetleg máshol találtok ilyen fotókat, és felismerjétek, a neve mirabolán, ónabóna, putyóka, többféle neve van, cseresznyeszilva. De van belőle piros, és egy kicsit ilyen lilás. Én most ezt a sárgát találtam. A kimagozása az egy kicsit macerás, ekkorák a magok benne, de meg lehet oldani, úgyhogy jelentkezem, ha kimagozta. Na, akkor sikerült kimagozni. Egyszerű végül is, csak így meg kell nyomni, és akkor kiúrja belőle a mag. És hát ennyi lett a mag. Így mutatom, így ennyi a mag, ennyi pedig a hús. Úgyhogy készüljön a sütemény. Tehát akkor nézzük a hozzávalókat. Akkor ez lenne a Mirabella szilva, amire egy kis fahéjat szórtam, és egy pici kardamomot, majd ezt össze fogom keverni, mielőtt ráteszem a tetejére. Olívaolaj, egy fél csésze, egy csésze kókuszreszelék, egy sütőpor, egy vaníliás cukor, egy csésze cukor, és 2 csésze liszt. Ja, meg hát majd a tojás, 3 darab. Tehát akkor az ismétlés a tudás atya. Olívaolaj, kókuszreszelék, joghurt, cukor, liszt, tojás, sütőpor és vaníliás cukor. A 3 tojást beleöntjük a tálba, hozzáadjuk a cukor felét, ide fogom hozzáadni majd a vaníliás cukrot is, így. Hozzáadom a többi cukrot. A tojással kifehéredett. Így, és akkor jöhet a többi hozzávaló. Történt egy technikai malőr, a többi hozzávalót már az előzőleg hozzáadtam, csak épp nem vette fel, tehát mindent beleraktam, amit mutattam. Most már teljesen kivétel még az olaj, az jön még bele. És akkor ezt még egy kicsit a maradék joghurtot kikaparom, így szépen, és akkor jöhet bele illetve hát most akkor szépen kényelmesen összekeverem. És akkor megkapom az állagomat. Így van, pont jó. Pont jó lesz.
Nem sütőpapír, hagyományos technológia, kiolajozott, kizsírozott tepsi, kilisztezett tepsi. Így. Lehet, hogy úgy nézed, hogy kevésnek tűnik, de nem lesz kevés, mert a tepsi 28x30 cm-es. Szépen egyenletesen elosztom. Jó. És akkor egyenletesen rászórom a szilvát, amit már ugye összekevertem a fahéjjal és a kardamommal. Nagyon jó ez a szilva megsülve, süteményekbe, és hát arról nem is beszélve, hogy ingyen van. Mindenfele lehet találni, erdőszélen, patakok partján, itt-ott, amott, ligetekbe. Nagyon jó kis cucc. Azért túlzásba se viszem, egy picikét sok, tehát maradt még egy marékkal. Vagy tegyem rá? Na, ráteszem, mi bajom lehet. Ha túl sok lesz, akkor majd azt jelzem. Így szó. Hát úgyis fel fog jönni a tészta. Így, hú, nagyon sok. Szóval így néz ki. Mivel elég a savanyú ez a szilva, szórok rá még egy csomag vaníliás cukrot. Picit remélhetőleg karamellizálódik. Így, és megy a sütőbe. 190 fokra elő van melegítve a sütő, és akkor vélhetőleg 30 perc. Nagyon fincsi. Ó. Nagyon jó.